Meg annyi Gyúdor Csemete mutatta be tudását Újpesten a Diák és Serdülő Budapest bajnokságon. Petrány Imrével, a rendező Budapesti Szövetség elnökével, az UTE szakosztály vezetőjével beszélgetek. Nagy szeretettel üdvözöllek, kipihented magad a hétvége óta? Köszönöm szépen, igen, igen. Ezt tudom, hogy hajnalba érkeztél a Gyúdó terembe, 6-7 óra környékén, és még este 8-9-kor ott voltatok. Hogy lehet ez bírni? Hány gyerek volt? Hogy sikerült összehozni ezt a versenyt? Mert ugye azt mondtátok, hogy ez egy Budapest bajnokság, de hát kiderült, hogy ez a Budapest bajnokság, ez egy nyílt verseny lett. Így van, így van. Igazából 430-valahányan jöttünk a végén össze. Ugye nem számítottunk ennyire egy a hétvége miatt, hogy azért ez egy hosszú hétvége és kevesebben jönnek. Úgyhogy kicsit kevesebben merre számítottunk, de gyakorlatilag ennek örülünk, hogy többen vagyunk. Igazából kinyitottuk a versenyt a szűk Budapestről egy kicsit távolabbra, úgyhogy nyitottá tettük a versenyt, ezért egész országban jöttek, sőt jöttek még magyar kanizsáról, Szerbiából is egyébként versenyzők. Azt hallom, hogy velük elég jó a kapcsolatotok. Igen, igen, mi ápoljuk a kapcsolatot a környékbeli országokkal. Tehát itt voltak a gyerekek Kanizsáról is, de hát láttam, hogy az ország valamennyi tájáról is Budapestről, aztán hát hihetetlen. Ha már a sok emberről beszélek, voltak felhangok, én is hallottam, hogy hát hogy lehet egy versenyt megrendezni egy ilyen teremben, az ilyen termet, azt tegyük idézőjelbe, ugye azért csak 4 tatami van, meg mit tudom én, de hogy nem férnek el, nem tudnak leülni, a szurkolók nem látják a gyerekeket, meg akármi. Én pedig bevallom őszintén, én azért elmondtam a véleményemet, hogy addig örüljünk, ameddig ennyi gyerek összejön egy versenyre. Mit szólsz te ezekhez a felhangokhoz? Mi a véleményed erről, hogy itt nálunk soha semmi sem jó? Hát igen, kicsit Magyarországon vagyunk, de gyakorlatilag van egy pici igazság benne. Mi ezért próbáljuk ezt a versenyt széthúzni. Gyakorlatilag a mérlegeléseket úgy széthúzok, hogy egyszerre ne legyen ennyi ember. Ugye ez kettős dolog, mert van, aki nem olvassa el rendesen a versenykírást, és már oda jönnek azok a gyerekek, akik csak délután kellett volna, hogy jöjjenek, ez természetesen egy kis tumultust, de igazából mi inkább örülni szoktunk, hogyha többen vagyunk. Hát az a lényeg, tényleg az a lényeg, hogy minél többen, ez egy, azt gondolom, a judo sport erejét is bizonyítja, hogy ilyen az utánpótlás, hát fantasztikus volt látni. Igen, ezt jó látni, jó ott lenni igazából ilyenkor. 4 tatamin folyt a verseny. Említetted, hogy érdekes szisztémában rendeztetek, voltak, akik nem értették azt, hogy X győzelem után egy vereséggel búcsúzni kellett, mert ugye a Cselgáncsban más rendszerben versenyeznek a gyerekek, illetve a felnőttek. Miért volt ez, miért változtattatok a szabályokon? Igazából volt egy olyan elképzelésünk, és többen kérték azt, hogyha idejön egy kisgyerek messzi távolról, ne egy meccsel menjen haza, hanem legyen több küzdelme. És egyébként Nyugat-Európában, Hollandiában, Franciaországban van egy ilyen szisztéma, hogy körmérkőzések vannak az elején, és utána dobják szét őket, utána lesz egyenes kieséses. És hát ez egy kicsit meg is hosszabbította a versenyünket, szóval ami jó volt benne egyébként, hogy mindenki 3-4-et küzdöttek, az egy ragyogó dolog volt. Az, hogy kicsit elhúzódott ugye az a hátránya, de hát egyszerre mind a két dolog nem sikerül. De azért sikerült, mert mi most beszéljük nem mint a Budapesti Szövetség elnökével, hanem mint az UTE-nek a vezetőjével. Mi hogy szerepeltünk? Az Újpest hogy szerepelt? Mi hál' Istennek hagyományosan jól szereplünk ezeken a versenyeken, úgyhogy 30-38 indulónk volt, ugye innen be, az UTE-ból, és hát van 10, legalább 10 nyertünk, és egy csomó érem volt. Igazából nem láttam mindent, mert elég sok mindent kellett közvetennem. Akkor megérte. Meg természetesen, meg hát látja az ember a gyerekek arcát, az örömet, a küzdelmeket, és az kárpotol mindenén. Te Imre, két funkciót töltöttél be ezen a versenyen, ugye, mint a Budapesti Szövetség elnöke, és mint az UTE igazgatója, szakosztályigazgatója. Megkérdezhetem, hogy hogy került a Budapest bajnokság a Megyeri útra? Hát talán ez a kettő összefügg. Meg igazából a miénk az egyik legnagyobb terem itt, ahol ilyen tatami van, ugye, mert arra is kínosan próbálunk. Igen, ezt bocsánat, hogy közbevágok. Valahol olvastam azt, hogy,
hogy nem a betonra van például, vagy lefektetve a tatami, hanem valami rugós, szivacsos. Ezt létszeres, magyarázd el, hogy mi a különbség a kettő. Hát igazából nekünk egy dobogórendszer van építve a tatami alá, ami együtt mozog, és sokkal jobb rajta dolgozgatni. Ugye, hogyha esés van, nem egyből a törik a vár, hanem van egy kis ideje, hogy az felfogja az esést. És ugye mi ezt már régóta megcsináltuk, és jobb egy ilyen helyen tartani az edzést, versenyt, főleg a piciknél kevesebb a sérülés veszély. Nem volt valami sérüléske? Volt két ilyen kis válficam, nem ficam, hanem egy kis az volt, meg azt hiszem volt egy kulcscsonttörés. Igen. Hát ez benne van a cselgányban. Igen, úgyhogy ez volt, ezt sajnáltuk, de hát néha benne van. Mit akarok kérdezni? Szívszorító látvány volt, amikor egy-egy mérkőzés után ugye feláll a két versenyző, és akkor a vezetőbíró felemeli a jobb, illetve a bal kezét, és akkor megmutatja, hogy ki nyert, és akkor a másik oldalon eltört a mécses. Ez ebben a nagyon kemény, szigorú sportban, ez jellemző? Hát igen. Hál' Istennek szívvel, lélekkel csinálják a gyerekek, és igazából nem szeretnek veszteni. De hát ez az egész életben egy nagyon jó felkészítés egyébként, mert sajnos ilyen a mi világunk most már. Úgyhogy tudni kell nyerni. Imre, azt mondtad, hogy a Megyeri úti csarnok az egyik legnagyobb judo terem. Igen, négy fantasztikus tatami van, de szóval a kiszolgáló egység, mondhatom így, a körülmények valóban némi kívánivalót hagyhatnak maguk után, pláne hogyha ilyen tömeg van. De azt is tudom, hogy a magyar judóban 2020-ig durván, judóba 2020-ig durván 11 milliárd forintot pumpálnak bele, amit ingatlanfejlesztésre, stb. Le is fel lehet használni. Mi UTE, Újpest részesülünk ebből a pénzből? Igen, remélhetőleg igen. Nyertünk gyakorlatilag már egy pályázatot, aminek már meg is kellett volna, hogy valósuljon. Gyakorlatilag június 15-ig kellett volna, egy komolyabb összeget nyertünk sportágfejlesztés pályázaton, csak hát egyszerűen még nem sikerült realizálni, úgyhogy gyakorlatilag már vannak olyan termek Budapesten, amiket megcsináltak, amiénk még nem sikerült egyelőre, hát reméljük, hogy jövő év legelején kész leszünk, illetve elkezdjük. Áruljunk el némi, nem is titkot, áruljunk el valamit, hogy milyen lesz az új judóterem. Hát reményeink szerint lesz egy kis galéria része, ahol ugye az emberek miatt is, hogy több lesz a bírókat, oda föl tudjuk rakni, lesz egy jobb kiszolgáló rendszere, és lesz egy teljesen új lelátó rendszer, ahova a bírókat is, vagy a zsűri asztalokat is fölvinnénk, így mentesülne a küzdőfelület mindenféle tártól, asztal, berendezés, ilyesmi. És hát ezek a fő dolgok, elvileg ablakcsere, úgyhogy azért sok minden fog változni. Reméljük. Remélhetőleg. Igen. Bejárat? Ja, több bejáratunk lesz. Azt lefelejtsük el a bejárathoz. Így van, lesz több bejáratunk, akkor ugye ezt az egész portátot szeretnénk felújítani, hogy bejönnek, hogy hát egyáltalán jobb, szebb kép legyen rólunk. Ha már magára a felújításokról beszélünk, sok sportágban úgynevezett központi termek épülnek, mondhatom, hogy kézilabdaterem, vagy bármi más. Itt nincs tervbe véve az, hogy a judósoknak lenne egy csarnokuk, amiben azt mondják, hogy na most ez csak a judói? Hát nagyon régi terv. Igen? Ez igazából persze. Ez nagyon régi terv, csak hát ugye elég komoly lobby szükséges ahhoz, hogy minden sportág szeretne természetesen egy ilyen kis központot magának, és van akinek sikerült már, van akinek nem. Ugye mi azon vagyunk, hogy nekünk is legyen, és remélhetőleg ez a sportágfejlesztésen belül, vagy a stadion rekonstrukción belül ott terveznek egy ilyesmit, úgyhogy ez a nagy versenyeket azért az jobban segíteni. Igen, hát persze nem csak nagy sportcsarnokokra gondolok, hanem egy felkészülési, mondhatnám, egy olyan edzőcsarnokra, ahova a legkisebbektől a legnagyobbak. Igen, mert a válogatottak is, ugye most többek között visszakerült hozzánk a serdülő és az ifi válogatott keretedzések, és kedden csütörtökön ott van, és hát aki bejön, az látja, hogy nálunk van 650 négyzetméter tatami, de gyakorlatilag csurik tele vagyunk, hál' Istennek. Erről is szerettelek volna kérdezni, hogy
azért az UTE szakosztálya, mint olyan nagyon jó kapcsolatot ápol a Budapesti Szövetséggel, meg hát gondolom az Országos Szövetséggel, ennek örömére vagy bánatára készülnek nálunk a keretek. Hogyan lehet ezt összehozni úgy, hogy ne gátolja az UTE felkészülését? Hát próbáljuk úgy csinálni, hogy azok a gyerekek, akik ebbe a korosztályban vannak, egy közös edzés legyen abban az időben, és ugye hát átcsúsztatjuk, mert azért fontos a válogatott felkészülése is, és hát nekünk is egyébként egy megtiszteltetés, illetve egy jó dolog, mert helybe jönnek a partnerek. Ugye gyakorlatilag ez egy partnerigényes sport, itt küzdeni kell egymással, kellenek az emberek, és így nem kell elmennünk, hanem gyakorlatilag ide jönnek, ez is a gyerekeinknek kényelmesebb. A gyerekekről beszélsz, akkor ezt úgy most összefoglalhatjuk úgy, hogy Újpesten egyelőre inkább az utánpótlás felé tekintünk? Hát azért már kacsingattunk a nemzetközi dolgok felé újra, mert igazából van egy nagyon komoly ifi gárdánk már, aki most már kezd életedni a névjegyét, illetve egy-egy versenyzőn kezd visszatérni hozzánk, egyébként ez is jó hír, mert úgy látszik, hogy azért csak jó munka folyik itt, úgyhogy jönnek vissza most egy U23-as EB-re, most már az egyik srác, az például most fog indulni jövő héten. Úgyhogy. Azt mondod, hogy jönnek vissza a versenyzők. Megkérdezhetem azt, hogy a válogatott keretekben hány újpesti van? Szám szerint tudom, hogy nem könnyű elmondani. Hát a serdülő ifibe ott van egy olyan 14-15, ugye a felnőttben van gyakorlatilag egy-egy, a juniorba és a felnőttben. Mekkora lépcsőt jelent a ifiből a juniorba, a juniorból a felnőttbe átlépni egy versenyzőnek? Hát mindig nehezebb, ugye, mert általában több évjárat van, és itt azért még nagyon sokat számít a fizikai erő is, illetve hát a taktikai rendszer, hogy ki mit tud megvalósítani. Igazából a nagyon nagy lépcső az a juniorból a felnőttbe. Ezért találták ki ezt a 23 év alattiak versenyét, mert itt ez egy kicsit átmenet a felnőtt és a junior korosztályban. Akkor lehet azt mondani, hogy a cselgáncs azért a meglett embereknek a sportja? Mondjuk hát felnőtt vannak, szinten? Igazából vannak, ugye akár a Csák Józsi is még 32 éves korában olimpián indult nálunk, ugye a Kovács Anti, az Atom Anti is hasonlóan. Úgyhogy ez egy érdekes, mert van, hogy junior korában már, például akkor visszatérek a Csák Józsire, ugye aki itt nevelkedett, az egyik ikonunk volt, ő már junior korában felnőtt Európa bajnok volt. Ugye, és akkor az olimpiai érmét azt meg már közel 25-30 évesen érte el, úgyhogy gyakorlatilag minden lehet. A sérülés veszélyes sport ez, hiába nagyon erős emberek dobálják, rángatják, gyúrják egymást. Ezzel együtt azt kérdezném, hogy a szülők vajon miért engedik cselgáncsozni, miért viszik le a terembe a gyerekeket, amikor tudják, hogy ez nem egy kisasszony sport. Hát igen, igazából egy nagyon komoly fegyelmet, egy nagyon komoly küzdeni tudást, egy gyakorlatilag én szerintem egy nagyon életre nevelő sport, mert ugye a tiszteletet meg kell adni egymásnak, itt kicsit a keleti filozófiát a nyugatival össze lehet kapcsolni, és itt mindenki magáért küzd. Itt mindenki tudja azt, hogyha megcsinálja a munkát, akkor lehet valami, hanem akkor egyszerűen össze-vissza verik. És ez az életben sajnos ez így is van. Úgyhogy gyakorlatilag megtanulnak esni, fegyelmezettek a gyerekek, tisztelettudóak, és hát nem kell mindenkiben versenyzőnek lenni, van, akiben versenyző lesz, van, aki meg csak egy normális ember, idézőjelben csak. Mint minden sportágban rengeteget számít, ugye pontoznak nálatok, ugye akkor van vége azonnal, hogyha hanyatt esik az ember, ugye itthon hát és viszontlátásra. Mennyi? Vagy földharcba. Vagy földharcba, ugye leszorítás, lekopogja viszont hallásra. Igen. A bíróknak mennyi közük van egy győzelemhez, vagy egy vereséghez? Hát, jó esetben semmi, gyakorlatilag azért egy picit el lehet vinni. Szóval, láthatnak ők mást? Hát... Mondd ki nyugodtan. Láthatnak, ugye másképp látja általában a vesztes, másképp látja a győztes, és talán másképp a bíró, de azért nagy vonalakban egyébként hasonlóan látja mindenki. Tehát sportszerű. Szóval, általában sportszerű, előfordulnak persze itt is ilyenek, gyakorlatilag most már a bírók általában kamerás rendszerrel dolgozunk,
most már visszanézik. Komolyabb versenyeken már visszanézik, így van, és most már lehet korrigálni. Ez régen ilyen nem volt. Most már lehet korrigálni a bírói ítéleteket, meg lehet nézni. Sőt, a bírókat is figyeli még valaki, úgyhogy gyakorlatilag eléggé komoly lett ez a rendszer. Tehát magyarul... Kezdik kizárni, minél kevesebbé lehessen beleszólni. De hát emberek vagyunk, mindenki így tévedhet, úgyhogy ezt el kell fogadni, és ezt gondolom a zselgáns teremben a gyerekekkel ezt is ezt belenemelitek, hogy igen, hozzá kell fogadni. Így van, hozzátartozik. Te, mint a Budapesti Szövetség elnöke, gondolom jól látod, átlátod azt, hogy a magyar cselgánysport hol áll a világban. Mert ugye nincs mese, beszélünk az útéről, de hát kell beszélni globálisan a magyar cselgánysportról, mert hát hiába lassan olimpia lesz, Londonban volt, Rióban lesz. Tehát hogy állunk mi most? Miben reménykedhetünk? Én szerintem egész jól állunk. Most ahhoz képest, hogy ami kicsi ország és ahányan csak judoznak, hogy azért nem annyi, mint egy Franciaországban, ahol csak az igazolt versenyző 300 ezer. Úgyhogy ugye nálunk van 10 ezer mindenestől, de hát ez is egy viszonylag szép szám egyébként. De jól állunk. Szóval én azt kell mondjam, hogy már van most 2-3 olyan emberünk, aki szinte biztos, hogy már ott van. Ilyen fiatal gyerekek, akik még itt indultak, még nem régen, például a Tóth Krisztián, aki ugye most nyert éppen egy világkupát, junior világbajnokságot, felnőtt VB-n már ezüstérmes volt, az veri, össze-vissza veri az egyébként újpesti lakos. Ez aranyos, ez jó. Azért kérdeztem mindezt, mert ugye a londoni olimpián nincs mese, elkényeztettek bennünket a magyar judósok. Lehet még egy ilyen jó eredmény, ilyen szép lehet, eredmény? Volt ennél már. Van benne aranyérem? Hát jó, hát tudjuk, Atomanti... Volt ennél szebb is, és volt nagyon sok lehetőségünk. És annyi az igazság, hogy minden verseny más verseny. És a mi versenyünk is olyan, hogy például az utolsó olimpián volt olyan súlycsoport, hogy ahol a világbajnokság első 5 helyezette, mindenki kiesett. Uh-huh. Szóval itt igazából minden lehet, mert annyira egy fél másodpercen múlhat bármi, hogy de van esélyünk rá, igen. Hát szép esélyekkel igen. Leülhetünk a televízió elé, igen, és megint rághatjuk a körmünket, hogy oda kerüljenek, nem kérek neveket, de hát gondolom olyan nagyban nem fog változni az összeállítás, bár biztos, hogy jönnek újak. Hát van egy-két nagyon ügyes fiatal, Miskolcról akár jön föl, a KSI-ből jön föl, ugye egy-két gyerek, majd még remélhetjük, még talán majd tőlünk is. Úgyhogy azért jövegetnek, van rengeteg tehetséges gyerek. Igazából a probléma, hogy mennyire tudjuk őket továbbra menedzselni, és ebbe tűzbe tartani, hogy végig tudják csinálni. Te Imre, áruld el nekem, meg szoktam kérdezni, mert most már ugye a profi sportolókkal, vagy edzőkkel, bárki szakvezetőkkel beszélgetek, mindig megkérdezem, hogy hogyan lehet kikerülni az olimpiára, milyen kvalifikációs rendszer van, akár a tornászokon keresztül, a birkózókig, vagy nálatok. Mennyi hely van? Azt hiszem ez a jó kérdés. Mennyi hely van egy olimpián? Hát igazából a fiúknál 24. Gyakorlatilag a 24 ranglista első mehet. Gyakorlatilag 24 ember mehet súlycsoportonként, a lányoknál csak 14. Te várjál a súlycsoportonként, ez azt jelenti, hogy minden országból egy? Így van. Tehát egy az egy ember ország. Olimpián csak egy. Csak világbajnokságon most 2, meg Európa-bajnokságon olimpián csak egy juthat ki. Mikor kezdődnek a kvalifikációs versenyek? Hát már megy. Már mennek? Már megy, ebben az évben már végig, illetve a jövő év is folyamatosan ennek a jegyében. Ennek az évnek az eredményeit le fogják felezni. Uh-huh. Ez szerint, na ezért, ezt nem értettem, hogy mit jelent az, hogy egy kvalifikációs, majdnem belebotlott a nyelvem, versenyen csak fele pontot kapja, vagy ezt nem értettem. Azért... Megkapják az egészet, csak lefelezik év végén, és gyakorlatilag a következő év úgy fog elkezdődni, hogy avval a rangsorral kezdődik. Tehát és ranglistát állítanak össze a versenyek alapján? Hát egy kicsit olyan a rendszerünk, mint a teniszbe, hogy gyakorlatilag mennek ezek a folyamatosan, majdnem ilyen vándor cirkuszba léptünk át, gyakorlatilag majdnem minden hétvégén mennek, és gyakorlatilag kell a pontokat gyűjteni, és a legjobb ötöt fogják, csak a legjobb öt eredményt évente, amit beleszámítanak ebben. Uh-huh. Úgyhogy hiába van 10 eredmény, a legjobb ötöt
számítják. A kontinens bajnokságok, világbajnokságok védettséget? Annyiból csak, hogy már nem ad védettséget, régebben az adott, most nem ad. Szóval lehet, hogy világban neki bronzérmes leszek, és nem jutott ki. És nem jut ki. Uh-huh. Úgyhogy ennek a, de azért nem, szóval csodák azért nagyon nincsenek, szóval olyanok nem szoktak világbajnokságon érmet elérni, vagy helyezést, akik nem nagyon jutnak. Akik már előtte nem jutottak volna. Imre, azt hiszem nagyjából mindent megkérdeztem, még annyit szeretnék, hogy mondjál nekem valamit az útéről, mégiscsak a szakosztályról, hiszen nincs olyan nap, hogy ne látnálak téged a teremben reggeltől estig, estétől szinte reggelig. Ugye tudjuk, hogy a hosszú házasság titka kevés együttlét, keveset vagy otthon. De hogy állunk mi úte? Igazából utánpótlásból szerintem nagyon jó, gyakorlatilag ez az is mutatja, hogy van egy olyan program, hogy U21 program, valami ilyesmi. Az azt jelenti, hogy csak az utánpótlást nézi. Ezt 4 év átlagát nézik nálunk is, de több sportágban van ez, és azért azt mi vezetjük, úgyhogy ez valamit mutat. Ami nagyon fontos dolog, hogy egy-két iskolába be tudtunk újra települni, csináltunk egy nagyon szép judóterem, illetve hát judóterem, mert a Judo Szövetség támogatásával bekerültünk ebbe a sportág fejlesztési programba, és ott sikerült kilobbiznunk egy iskolát, és itt az Újpesti Csokonai iskolában a galériát gyönyörűen megcsináltuk olyan tatamivel, amit a természetesen az iskola is használ, ők is nagyon örülnek, és hát mi is judót is oktatunk ott. Tehát ez azt jelenti, hogy az utánpótlása is most már adva van. Igen, így van, így van. Így. Akkor ehhez nem tudok mást kívánni, csak hogy erőt, sikereket, és ahogy szoktam búcsúzni ismételten, hajrá Újpest! Hajrá Újpest, köszönjük!